a piros? Piros! Mi? Jó, vagy Krisztián? Krisztián a piros. Egy pont piros! Pont zöld! Egy pont piros! Közöttük gyalogos lándzsahívás vette kezdetét, ahol a harcosok Egy pont piros! minél több találat Egy pont piros! Köszönöm, állj! Gyere, piros sarokban, Renault Miklós! Attilának kérnék egy ügyet. teljesíteni, Állj! ami a közönségnek jó részleteiket, Vagy! amit kutyák látnak, amelyek a szíven Egy néznek. pont zöld! Legfőbb ponton összeszedni a Gyere Attila! Filézd ki! Fúrjatok! Pontosabban. Young studs. Really edge. Előbb adta az zöld. az idei év 16. Gyerünk Ákos, pörög föl! 5 pont. Most pörög föl! Volt egy fogaklövés, rekordsikeres és jön 20 percére. Egy találat, két találat, három találat. 3-szor 10 pont. Igen, lehet tapsolni. Az első lovas már jöhetsz a pályára. Pedro Blanca, Dávid szintén. És elkezdi a állatalapos célok leküzdését. Sikerült egyet felborítani, egy ellent legyőznie, elővesz a szabjáját, és akkor jön a... Gyertek, Dani, bátran, köszönöm, hogyha itt jöttök előre.
tanulmány megőrző sportok viadalán. A nagykövetség rendszeresen részt vesz a Magyar Turán Alapítvány által szervezett rendezvényein. Magyar és Turán barátság. Köszönöm a figyelmüket!